Most akkor Pörkölt lesz. mit Főzelékkel. aprít? Most hagymát aprítok. Lajos, főztük a gyerekek az internet. Na, pörkölt lesz gyerekek. És pörkölt nokedlival gyerekek. Cigányos kaját. Tanuljanak a szakácstól. Igaza lesz? Na ezt tegyétek föl nekem az internetet, gyerekek. Ebben mit tart? Ez disznóhús lesz, nokedlis pörkölt. Igen. Ezt szeretném most, ha föltönnék a főző versenyen, részt veszek. Még ám a legfőző versenyre. Oda be a Pestre, nyáron, aha. Tudod, ebben főzécske verseny. Na hát akkor egy nagy főzőversenyen veszek részt, amiben meg vagyok hívva. Szeretném, ha én tőlem tanulnátok. Na jó, van, már elég most.